Hazánkban megkezdődött és legkésőbb 2014 végéig befejeződik az analóg földfelszíni műsorszóró hálózat lekapcsolása. Helyébe a már most is országosan elérhető ingyenes Mindig TV lép. Ez lesz a nagy átállás. Üdvözlöm Önöket! Mi kell a Mindig TV vételéhez? Elárulhatom, hogy nagyon egyszerű dologról van szó, de előbb köszöntsük mai vendégünket, Marika nénit. Marika néniéknél elromlott a lift, de ő fürgén nekivág 3 emeletnek, és mire felér, Önök is értik majd, mi kell ahhoz, hogy ingyenesen tévézhessenek. Azoknak, akik jelenleg régi típusú készüléken nézik a tévét, szükségük van egy dekóderre. Mi számít régi tévének? Hát, valami ilyesmi. Ha az ön készüléke testes, mint egy nagyobb bútordarab, akkor biztosan szüksége van dekóderre. Tehát az amúgy jól működő régi tévénket nem kell lecserélni, továbbra is használható. A Mindig TV dekóder szinte minden elektronikai üzletben, nagy áruházban megtalálható. Javasoljuk, hogy vásárláskor a Mindig TV matricával ellátott készülékek közül válasszon. A dekóder megvásárlása és beüzemelése után havidíj nélkül nézheti 7 népszerű csatorna műsorát régi típusú tévékészülékén. Egyszerű, nem? Mint az egyszer egy. Számítunk Önökre a következő nagy átállás showban is. Keressenek bennünket a www.mindigtv.hu oldalon. Viszontlátásra! Ne várjon, váltson most! Mindig TV. Minőség havidíj nélkül.